Amikor végképp a fal felé fordult, kitárult előtte a teremtés tágassága. Küzdelmeinek hajdani színtere egyre szürkült, majd elenyészett. Vágyai, amit kemény akarattal szolgált, most ellenállhatatlanul, mérhetetlen könnyedséggel vették ölükbe. Ami eddig történt vele, mintha álom lett volna, csak a szomorúság volt ismerős, mint korábbi életében is, amikor tudta, hogy egyszer fel kell ébrednie. Akarta, hogy megváltozzon a megváltoztathatatlannak hitt elnyomatás, a hűbériségnek az az operettszerű ipari változata. Született demokrata volt, és bármennyire is megvetette a jellemtelenné züllesztett embereket, sohasem engedte szívéhez a gyűlöletet, de a nemes harag lángját sem engedte kihújni, mert hitte, hogy kitartó fáradozással igenis jóvá tehető minden rossz. És bár a teljes lét őt igazolja, a részleges napi történések olykor a vártnál förtelmesebb gonoszságokkal lepték meg. Döbbenten vette tudomásul, hogy lovagias szándékait irigy elutasítás és cselédvigyor fogadta. Tudja már, igazának ideje egyszer eljön abban az álomban felejtett hazában is, de előbb fel kell falják egymást az alantas érdekek. Ezt szerette volna elkerülni. Remélte, a vegetációba süllyesztett nemzet felismeri valódi érdekét és önössége fölé emeli a végre szabaddá vált magyarság megfelebbezhetetlen igazát. De az álomszerűen jött szabadság pánik hangulatot okozott, nem a jónak teremtett lélek szabadult meg rosszaságaitól, hanem a gazdátlanságba süllyedt ösztönök borultak virágba. Még saját érdekeiket sem képesek értelmezni, máról holnapra marcangolják egymást abban a tévhitben, mintha valamiről is lemaradnának. A hétfő már nem érti a szerdát, a kednek visszafelesel a csütörtök, a pénteket és a szombatot már fel sem ismeri a vasárnap. Ilyenkor néha, mintha visszafordulna felénk, ilyenkor, mintha így szólna. Csinálhattam volna én itt alapos rendet, de abban mindenki megsérült volna. Mert mindenki csupán a maga rendjét akarta, és csak is a mások rovására akarhatta. De én olyan miniszterelnök akartam lenni, aki arra is ügyel, hogy minél kevesebben sérüljenek meg ebben az agyonsebzett hazában. Hálából azok, akiknek lett volna okuk félni, engem és eszméimet igyekeztek halálra sebezni, mert a kegyelmet és a szeretetet a gyengeség szinonimájaként értelmezték. Azok pedig, akiknek alapos okuk lett volna elég tételt venni tönkretett életükért és a haza megaláztatásáért, nagyobb haraggal fordultak ellenem, mint ellenségeim, mert nem voltam hajlandó asszisztálni egy vérfürdőhöz. Szegények nem tudják még, hogy a mártír legalább kétszer mártír. Amikor megölik, és amikor emlékeznek rá. Ez a sorsa. De most már én is tudom, a gazemberek is legalább kétszer élnek. Amikor ölnek, és amikor bocsánatot nyernek. Hittem, egymásra találnak a lezüllesztett lelkek, nem rontják egymást az undorig. Nem így történt. Úgy érzem néha, ideje belenyugodni az elrendelésbe, az Úr akaratába, és talán nincs is olyan nagy baj abban az álomban felejtett nemzettel.